Kérem, én itt vagyok. Abszolút kötetlenül, így keresztbetett lábakkal, így forgószékezve egyenesen bele a kamerába. Mert én nagyon itthon vagyok önöknél. Irma néni, fújjon már bele egy kicsit a televízió mögé, mert egészen befüllettem ebbe a rohadt szekrénysorba. Hát kérem, itt ma valami akkora lesz, hogy az csak na. Addig is, amíg így körkapcsolásosan lepróbáljuk a vonalat, megkérem asszisztenseimet, hogy cseréljék ki a szemüvegemet. Mert már így abszolút kötetlenül egészen lerágtam a szárát. Úgy, hát kérem, nem szaporítom, ugye több a helyszín, Mária Nostra, Szendrőlád és Eger. Mielőtt elmondanám, hogy milyen fenemót kötetlen játékokat fogunk játszani, egy gyors körkapcsolás. Halló, Mária Nostra! Ha minden igaz, Szabadisós György jelentkezik. Nostra, halló, Nostra, nem jelentkezik. Halló, Mária Nostra. Úgy látszik, Szabadi Gyuri nem hall, pedig látom a monitoromon Gyurit. Ott áll a tyúkketrec előtt, a cipőjét törölgeti. Szóljon már valaki neki, Gyurina. Igen, itt vagyok. Gyurikám, légy szíves, figyelj és lébi bele a vonalba, ha szólítalak. Jó? Már beleléptem, Tamás. Mi van? Jó, csak kérdezem, hogy megvagytok-e? És hogy ti is olyan kötetlenek vagytok, mint én itt a stúdióban? Igen, mi is kötetlenek vagyunk. Olyannyira, hogy az előbb a Gereble Zoli bácsi még hittyentett is. De jó Isten! Mit csinált? Hittyentett! De nem lövöm le a poént, ezt majd később, jó? Jó, hát ebből már sejteni lehet, kedves nézők, hogy milyen óriási nagy meglepetéseket készítettünk be a műsorba. De hittyentés, ez jó. Ez még én se tudom. Jó, de izgat ez a hittyen. Nem is bírom ki. Megkérdezem én. Mondd, Gyuri, mivel hittyentett az Zoli bácsi? Mivel hittyentenie kellett. Aha. De úgy értem a szájával? Nem, a hittyével. De Gyuri, mi az a hitty? Nem árulom el. Csak annyit, hogy a lónak is van. Na jó van, most be kellene állítanom valami hamiskás mosolyt. Szóval a lóhittyről majd úgy fél tíz tájban bővebbet megtudhatunk. Halló, Szendrőlád, halló, Gönci Mátyás. Van-e jókedv Szendrőládon? Hol? Hát ott Szendrőládon. Miért én ott vagyok? Nem Mária Nostrán? Úgy volt, hogy én megyek Mária Nostrára. Tudjátok, hogy ott van a húgom. Na jó van. Most már mindegy, már megy az adás. Van-e jókedv Szendrőládon? Hát az van. Talán hallod is. Nem hallom, tedd közelebb a mikrofon. Hova? Hát a jókedvhez. Na jó, hát tessék, hallgass! Húzzál cipőt, babám, fröccsit, meg ne fogd a húgom csöcsit! Hajajaj, hallom, most már hallom. Kár volt, de hát én vagyok a hülye. Jó, tovább kell mennünk. Egerből Küllő István közvetít. Mondhatom? Mondjad. Mondom. Lapatty, vihorászókés, dengele. Jaj, Pistám, a rejtvényt majd később. Ja, Istenem, masszírozza meg valaki a homlokomat. Halló, Pista, hallasz? Hallak. Ott Egerbe, ti is kötetlenek vagytok? Még egyszer, ha lennél szíves, Tamás. Nem hallottam, mert most hozták a fejőversenyhez a tehenet. És éppen megnyalta a fülemet, amikor szóltál. Jó, hogy ti ott Egerbe kötetlenek vagytok? Anyád! Tied. Jó, mi? Jó, minden. Bocsáss meg, nem Igen. neked szóltam. Vigye már odébb valaki ezt a marhát. Állandóan meleget fúj a nyakamba. Itt jön rám a frász. Mit kérdeztél, Tamás? Hogy ti ott Egerbe kötetlenek vagytok? Te Tamás, ez benne van a forgatókönyvben? Nem lehet inkább a lapattyot, meg a vihorászókést, meg a dengelét?
Ezt a baromságot tanultam egész hétvégén. Olyan jó lenne túl lenni rajta. Jó van, majd később, Pista. Próbáld meg addig valahogy visszatartani. Jó, de otthon az Ágika azt mondta, hogy ez a lapaty, ez egy helybeli bordaláró masina. Végigjártam Mit csináló? Bordaráló masina. Jó van, Pista. Végigjártam az egész települést. Egyedül a szociális otthonban találtam egy nagyothalló bácsit, aki tudni vélte, hogy mi az a lapaty. De aztán kiderült, hogy ő Lapaty Károly edzőre gondolt. Jó, nem baj, majd ezt megbeszéljük, amikor a rejtvény jön. Egyébként, kedves nézők, van még egy helyszínünk, amúgy meglepetésként szánjuk, szintén Eger, de a Vár, ahonnan Koperda Dezső közvetít a Törökország-Magyarország válogatott szabadfogású várjátékokról. Ha minden igaz, ott áll a várfalon, és forrón szurkol a magyar csapatnak. Halló Dezső, Koperda Dezső. Igen, én Dezső vagyok. Rendben van minden? Én Dezső vagyok. Koperda Dezső. Mikor kezdődik a meccs, Dezső? Dezső. Koperda. Nem Kosztolányi. Koperda. Dezső. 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 Dezső, hallasz? Dezső, hallasz? Figyelj ide, Dezső! Tamás! Dezső! Dezső? Akkor bocsánat, téves! Fene fogja ezzel erőlködni, hát majd kapcsoljuk, aztán majd makog valamit. Na, visszaveszem a szót ide a stúdióba. A fene, most látom ezen a monitoron, hogy milyen jó kis dögös bőrkabát van rajtam. Tamás, bocsáss meg Tamás, hogy félbeszakítalak, de itt kérik, hogy nézd meg a forgatókönyvben, nincsen-e elírva az a lapaty. Nem lehet-e, hogy az nem lapaty, hanem ramaty? Nem, az lapaty. A rohadt életbe. Fogalma sincs senkinek, hogy mi lehet ez a marhaság. Jó, egyébként itt a stúdióban különböző államtitkárok, meg mindenféle jobb sorsra érdemes funkcionárius vár arra, hogy a műsor folyamán teljesen lejárassuk. Csak így egy távoli képet nézzenek meg szegényekről. Még mit sem sejtenek róla, hogy hétfőn hogy fognak rajtuk röhögni a beosztottjai. Egyébként, hogy ma itt mi lesz, hát csodákat fognak hallani. Lesz kérem legényevés, betekintünk egy nyoszójába, ahol Koppanda Hedvig bácsi ősi szokás szerint murdacolni fog. Megtudjuk Gyolcsán Géza bácsitól a teréznapi beöntés pontos receptjét. Okos lányoktól megtanulhatjuk, hogyan kell Weinbergert járni. Csapos Karcsitól megtudhatják, hogyan kell nagymisén zsebórát lopni, és részesei lehetünk egy igazi Bagoly miskárolásnak is. De amint látom a monitoromon, Szendrőládon ott áll már egy fiúcska Gönci Matyi mellett. Igen, itt vagyunk. Na, mutatkozz be, légy szíves. Mutatkozzál be szépen. Na, kicsit meg van illetődve. Na. Egyébként Kovács Jóska neve. Aha, Jóska. Jó van. Mit hallunk, Jóska? Itt Márianosztán semmit se hallunk. Igen, mert meg van ijedve a gyerek. Egy szép tavaszi köszöntőt fog elmondani. Csak közben lejár a műsoridő. És még a lapatyon se vagyunk túl. Na, Jóska, kezd már ne, Jóska. Na. Van egy javaslatom, Matyi. Igen? Legalább te olvasd fel, mert nagyon halad az idő. Hát megpróbálom. Egy szép tavaszi köszöntő. Hotsz a tavasz kinyűhedett, melytől kedvem kerekedett. Gézingleng a derecskefán, férjhöz megy a zsenge leján. Óvja magát, dédelgeti, ha csak el nem reped neki. Igen, ez gyönyörű volt. Gyönyörű volt. Feladat nyilvánvaló. Mit jelentenek a derecskefa, zsenge leán kifejezések? Addig kapcsoljuk másik helyszínünket. Hogy állnak Márianosztrán a macskák kifordításával? A faluba csak a 76 éves Furuglás Vince néni ismeri már a régi szokást, a macskák kifordítását. Hát, hogy kell kifordítani a macskát, Vince néni? Hát, jaj, lelkem, így szájrul. Csak is szájrul, huncut, aki nem tudja, így megfogja az ember, beledugja a kezét, megfogja, aztán
A jó isteni! Hát, ez nem sikerült. Hozzanak egy másik macskát. Jaj, de sajnálom, mennyire sajnálom. Vince néni 2 macskát is kifordított az adás előtt. Ha van még időnk, akkor megpróbálnám még egyszer, jó? Nem, Gyurikám, nem. Ilyen a játék. Nem sikerült, nincs ismétlés, megy az idő. Nézzük gyorsan, hol tartanak az egri versenyzők a seprűs feladattal. Itt áll mellettem Budai néni, egyébként ő sem hallott még a lapatyról. Hagynál a francba a lapatyot, Pistán, már menjünk tovább valahogy. Igen, Budai néni, tessék messze vinni a vasorrát a mikrofontól, mert megerjed. Úgy, mi volt a feladat ezzel a seprűvel, Budai néni? Kérem, ezt a seprőt kellene teljesen felszerelni a Kressz előírásainak megfelelően. És maga szerint Budai néni jól szerelte fel ezt a seprűt? Jó, lelkem, ugyanilyennel voltam már a Szentléleki búcsúban is, azon még tükör se volt. Mégis mikor megállította a rendőr, egy szót se szólt. Miért? Meghót az ijegységtől. Most látom a monitoromon, Koperda Dezső ott áll a várfokán. Úgy tűnik közvetíteni fog. Halló, Dezső! Dezső vagyok! Itt a Dezső! Látom, elkezdődött a várjáték. A várjáték, Dezső. Igen, a Dezső itt van! Látom, ott a nagy tülekedésben valaki integet. Te vagy az, Dezső? Igen, én vagyok a Dezső! Miért integetsz, Dezső? Hogy tudják, ki az a Dezső! Azt hiszem, ez meg fogja viselni az idegeimet. Halló, Egrivár, asszisztencia, van ott valaki a mieink közül? Igen, én itt vagyok! Dezső! Dögölj meg, Dezső! Halló, na, ott az asszisztensem, a Dugovics Titus. Már szóljanak már neki, hogy ráncsa le azt az őrültet a falról. Koperda Dezső! Én a Koperda Dezső vagyok! Nem sokáig, aranyapám. Kész vagyunk, Tamáskám, kész vagyunk. Én is teljesen kész vagy. Mi a fenével vagytok kész már megint? Mi a itt jó az Isten? egész arccal a hasunk felé tész. Kezdhetik Kezdhetik? Mit? Ki? Az elnök Micsoda? felesége. Mi a túrót? Mit? Az ég szerelmére? Mit? Hát ahogy szilveszterkor volt a tévében, itt az elnök felesége, Ivett asszony, ő most táncolni fog. Aztán itt az elnök helyettes felesége, Cinemáné Kántor Ildikó, le fogja sanzonozni a kabátját. Sajnos az elnökségben több feleséget nem találtunk, mert a főkönyvelő felesége ugyan itt van Mária Nosztrán, de a börtönben. Kihozassuk, Tamás? Ne hozassátok ki, gyerekek. Tudjátok, hogy most, hogy már éjfél felé jár, én most már lassan hűlök megfele. Én még a végén megnövök itt lassan. Legyen ennek, én azt mondom, ennek a nagyon játékos, baromi hosszú napnak egyszer vége már, és mielőtt a himnusz megszólal, csak pár szót. Ugye volt itt minden, mint látták, táncdalénekesek alulról fölfelé, lábhosszról felismerési verseny. Engem rögtön felismertek. Itt volt a fiam is, hogy én mindig ideges vagyok, vagyis a Kern fia, de hát én azt se tudom, hogy én vagyok ő, vagy ő vagyok én. Én azt se tudom, fiú-e vagyok-e, vagy lány. Csak az helyes vagyok, az fix. Egy helyes fiú, vagy egy helyes lány. Szeretet, emberek, kapcsolás és szeretet. Megmondom őszintén, az volt a tervem, hogy visszaülök én még a kapcsoltamba, de ahogy nézem, inkább a szeretettel fogok mostani már foglalkozni. Arra megyek én rá itten. A szeretet. Föltalálok még egy-két növesztőszert, kenőcsöt, örökmozgót, faekét, megpróbálok pattintott kővel tüzet csiholni nektek, édes, sérültek, betegek. Szendrőládon innen és túl, magányosok és gyerekek, helyes kis szerencsétlenjeim, nektek jó estét, magyarok. Szegények, nektek nem is mohács kell, én kellek nektek, nyomorultak. Testvéreim, tévéország, kedves nézők, ámen.